Már csak pár pillanat is kezdődik a heti tévé reggeli ébresztő műsora, a Pirkadat. Ön a Pirkadatot, Magyarország legújabb reggeli műsorát látja. Élőben a stúdióból jelentkezik Brajer Péter. A Pirkadat mai vendége... Dr. Huszti Csaba, akusztikai szakértő. Szép jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! Magyar fővárosban egyre kevesebbet alszanak a lakók, hisz mindenhol zajártalom van. Van a szomszéd, aki a tévét bömbölteti, a szembelévő ház léghűtés szereltetett föl, tehát mindenkinek a zajjal van problémája, arról már nem is beszélve, hogy vannak szórakozó helyek is, és a lakók lehet, hogy aludni szeretnének és nem szórakozni, ám a bevételre szükség van. Igen, ez egy nemzetközi probléma, nem csak Budapesten, más országokban is, más nagyvárosokban is ugyanígy előfordul. Én azt hiszem, hogy ez egy civilizációs, a lakosság egyre sűrűbben lakik, ez egy civilizációs probléma, és csak az utóbbi évtizedekben került sor arra, hogy erre valódi figyelmet tudunk már fordítani. Magyarországon is csak körülbelül 20 éve ezelőtt jött létre az első olyan lényeges szabályozás, ami ezeket a kérdéseket kezeli, és alig 10 éves az a szabvány, ami egyébként kötelező erejű Magyarországon is, ami az épületszerkezetek hangszigetelésével foglalkozik. Természetesen azért már 50 évvel ezelőtt is láthattuk az örjöngő szomszédokat, hogy a fölötte lakó nem szőnyegen járt, és nem vette le a cipőjét, és kopogtatott, és az meg földobta a cipőjét, és jeleztek egymásnak, hogy aludni szeretnének, de itt ma már a helyzet sokkal veszélyesebb. Hisz ha valaki például egy vendéglátó egységet üzemeltet, vagy akár egy üzletet, az nagyon sok pénzt beruház erre. Vajon megéri-e, hogy megoldják még mielőtt az üzlet megnyílik, hogy ez a zaj probléma is csökkentve legyen? Én azt gondolom, hogy egyrészt megéri, másrészt pedig kötelező is. Ami miatt ez esetleg sok helyen nem oldódik meg, az egyrészt még a tudatosságnak a hiánya, másrészt pedig az oktatási rendszerünkre is visszavezethető. Nagyon sok szempontból az építészek, azok, akik ezeket a beruházásokat tervezik, kezelik, ők felelősek. Inkább érte. Belső építészek is, az épületek általában már készen igen, vannak. Igen, igen. Bár egy nagyobb felújításkor építészek, statikusok és egy csomó más szakterület is bekerül a képbe. Mindenképpen érdemes az akusztikai kérdéseket kezelni, egyrészt mert hosszú távon is megoldást tud nyújtani sok-sok problémára, másrészt pedig nem kell jogi segítséget igénybe venni, hogyha zavarás vagy valami panasz lép föl. Akkor beszéljünk konkrétumokról. A fővárosnak van egy buli negyede, ami Erzsébet város. Az Erzsébet városban tele van romkocsmákkal, nagyon klassz kis szórakozó helyekkel, ám a lakók ezt nem igazán szeretik. Gondolom, hogy ma a pereskedéshez, avagy a békekötéshez ilyen szakértőkre van szükség mindön, akik kimennek és megmérik, hogy igazából mi is a helyzet. Egy-egy ilyen mérés egy nagyon költséges dolog? Nem, egyáltalán nem költséges. Attól függően, hogy milyen hosszú mérésről van szó, a Magyar Mérnök Kamara díjszabásának az ajánlott értékeivel szokás ezeket elvégezni. Ezek néhány százezer forint nagyságrendjébe esnek, inkább kevés százezer forint, mint sok, mert viszonylag gyorsan lehet ezeket a méréseket elvégezni. Milyen megoldásokat tudnak ajánlani, miután a mérések készen vannak, hogy kevesebb zaj szűrődjön ki, illetve menjen fölfelé a ház felé? Hát a házat mondjuk igen. Átépíteni már nem lehet. Igen, mindenképpen kétfajta problémát kell ilyenkor kezelni. Egyik oldalról meg kell oldani azt, hogy az utca fele, a szomszédos házak fele ne terjedjen a zaj. Ezt ugye épületszerkezeti megoldásokkal, nyílászárókkal és hasonlókkal lehet meggátolni. A legfontosabb dolog, amit tenni lehet, az nyilván a kibocsátásnak a korlátozása, tehát hogy halkabban legyenek a zajforrások, tehát le kell halkítani a zenét adott esetben, vagy korlátozni kell az időtartamot, amíg ezek megszólalhatnak. És a másik, amit fontos kezelni, az az épületen belüli hangterjedés, ami elsősorban az épület szerkezeteken keresztül jut föl, és vagy le a lakókhoz, attól függően, hogy a szomszédos épületek, vagy szomszédos lakások hol helyezkednek el. Ezekben az esetekben először mindig a zajforrás közelében érdemes beavatkozni, tehát ha mondjuk létesül egy új szórakozóhely, akkor ott úgy kell megoldani a hangsugárzók elhelyezését, az épületszerkezeteket, a nyilászárókat, a padlót, az ajtókat, a födémet, a falakat, hogy minél kevesebb zaj terjedjen ki, és az épületen belül máshová. Tudnak és a másik, amit tehetni... Magic megoldásokat is, tehát
mondjuk valaki bérel egy helyiséget, ahol egy szórakozó helyet működtet, biztos, hogy a szezon kellős közepén nem fogja bezárni, de vannak-e olyan megoldások, hogy a plafonra azonnal felszerelni valamit, az oldalfalakra, és mondjuk természetesen a zenét másképp szolgáltatni? Ez esettől függ, minden esetet egyedileg kell megvizsgálni, mert nagyon kevés az egyforma szituáció. Sajnos a hang az nagyon hasonlít a vízhez, mindenhol megtalálja az útját, a legkisebb réseken is, kerülő utakon, és nagyon fontos, hogy ezeket föltérképezze a szakértő, amikor egy ilyen problémával áll szemben. És úgy lehet hatékonyan beavatkozni, ha ezeket ismeri, és akkor lehet kitalálni, hogy milyen megoldások lehetnek. Tehát például nagyon erős nyilászárókat is fel lehet szerelni, de hogyha mondjuk ilyen gépészeti csöveken átjut a hang, akkor nincs még kész a probléma megoldása. Ez lett volna a következő kérdésem, hogy ott, ahol például központi fűtés vannak, tehát csövezet van, az szerintem a hangot boldogan viszi tovább. Igen, az elég jól tudja vinni a hangot. Ilyen esetekben sajnos bontani kell, és meg kell oldani, hogy a cső szigetelt legyen, és ne vigye tovább a hangot. Ezt meg lehet oldani, tehát ezek nem lehetetlen feladatok, de mindenképpen jár egy kis építési-bontási tevékenységgel is. Ezért célszerű a hangforrás közelében, vagy a zajforrás közelében kezelni ezeket a problémákat, és csak a legvégső esetben a panaszosnál megoldani a kérdést, amikor már a saját lakását kell az embernek felújítani. De nekem beszélgetésünk itt egy részéből úgy tűnik, hogy nincsenek megoldhatatlan problémák. Nincsenek megoldhatatlan problémák, de az biztos, hogy nem olcsóak ezek a megoldások a legtöbb esetben, hogyha már utólag kell megcsinálni, és már hát de hogyha ezek a bevételek 6,6 milliárdot hoztak a fővárosnak, csak Erzsébet városban található szórakozásból, akkor lehet, hogy költeni kell ezekre, és akkor abszolút. Ez megoldódik. Mi történik az újépítési épületeknél? Ott már ez egy szabvány, hogy hangszigetelve kell, hogy legyen? Így van. Van Magyarországon 2 szabvány is, amelynek a betartása kötelező érvényű. Ugyan a szabványok önkéntesen alkalmazandóak, de a jogszabály meghivatkozza ezeket, ami miatt ezeket mégis kötelezően kell figyelembe venni a minimum követelményei tekintetében. És ennek a 2 szabványnak a betartásával már nagyon jó eredményeket lehet elérni. Nagyon fontos lenne, hogy ellenőrizve is legyen ezeknek a betartása, tehát amikor a kivitelezés megtörténik, akkor történik ellenőrző mérés is. Ennek a megtörténtében még van hová fejlődnünk. Hogyha ez megtörténik viszont, és mondjuk elérjük azt, amit az osztrákok is csinálnak, akiknél ez napi gyakorlat, akkor az újépítésű ingatlanoknál nem lehet majd számítani ilyen komolyabb problémákra. Optimista lettem ettől a beszélgetéstől, köszönjük, hogy rendelkezésünkre állt, és természetesen még többször elővesszük ezt a témát, hisz nagyon aktuális. Kedves nézőim, az elmúlt percekben dr. Huszti Csabát, akusztikai szakértőt látták és hallották, és a megoldás itt van. Kicserélni a nyilászárókat, kicsit hangszigetelni a falakat, és másképp gazdálkodni a volumgombbal. Most előzetesek, és utána már is következik. Aktuál politikáról fogok beszélgetni az MSZP kommunikációs sajtófőnökével, Nyakó Istvánnal. Majd ezt követi Olá Lajos, aki a 6. és a 7. kerületi országgyűlési képviselője a DK színeiben, aki természetesen érinti a zaj problémát is. Tartsanak továbbra is velünk.